Ott meg Toldi. Hé, paraszt! Melyik út viszem itten Budának? Majd én kitalálom, hogy merre. Gondolom is, hogy merre. Akkor a helyzet az, hogy mindjárt megérkezünk Martonvásárba. Yeah. Menjünk oda. Hogy de szépek menni. Most már voltatok itt? Igen. Vártól a kastélyig című epizódunk innentől indul. Ez egy ilyen érdekes szerelvény. Kastélykert is. Megközeltem. Emiatt arra gondoltam, hogy én már innen nyugatra nem megyek. Hát nem ülök fel a vonatra, nem megyünk el a Eszterházy kastélyig, mert ki tudja, hogy mi van. Hanem arra gondoltam, hogy igazából azért jöttünk, hogy biciklizzünk. Most az, hogy másodszor is cserbe hagyott ez a kastélytól kastély, ez engem nem fog meg, mert akkor van itt egy bori vár, igen. Meg van itt egy buba, így van. Amint te még nem bicikliztél. Igen. És tegnap a Velencei tavat kihagytuk. Így van. Na. És a szélirány az pedig pont olyan, hogy nekünk kedvező, tehát nyugatról megy keletre. Magyarul, amíg én itt leküzdöm a D-vitamin segítségével ezt a göthöt, elindulunk hazafelé. Jó. Innen. Figyelj! Lassíts! Ez oda vág lesz, majd még itt furfang, mert itt ilyen dombok lesznek, de majd valahogy megoldjuk. Megkapjuk a villanyt este a szobában. Lefelé megy, ez nézd már. Azt hiszem, hogy felfelé. Itt meg egy sakkfigura. Hát így lehet haladni. Így lehet. Csak látod azt a hegyet ott előttünk. Aha. Látod milyen jó, hogy nem kocsival jöttünk? Sokkal gyorsabbak vagyunk. Ültök abban a szarban. Szennyezitek a levegőt. A pofátokat. Várjál már, most merre kell menni? Elbeszéltem az időt, Kenész, ne?
Mert arra mi volt? Nem tudom, de a Velencét erre mutattam. Erre? Hát olyan. Igen. Jó, Pákozzon vagyunk, és most kihívom magam egy versenyre. Úgy emlékszem, hogy itt volt a cukrászda. De nem volt benne biztos. Most már, hogy itt át kell menni. Másik oldalra. És hirtelen azon kezdtem el gondolkozni, hogy hol lehetett az a cukrászda. De nem tudnám megfejteni most így hirtelen. Egyébként meg itt egy érdekes szakasz fog következni, mert itt, hogy a Velencei tó megalakult, itt kell lenni neki egy gátnak, hogy ne folyjon el, és azon nekünk át kell menni. És ez pedig kikapcsolt, ugye? Jól gondolom? Nem, még megy. Akkor jó. Magyarul, van a gáton át kell menni. És akkor ez úgy következik be, hogy itt majd lesz egy erdőbejárat, ahogy itt az előttünk haladók mondták, hogy ott ők meg fognak állni, inni. Meg fognak inni, állni. Jó. Meg is álltak. De nem az erdőbejáratnál álltak meg, hanem még egy kicsit hamarabb. És igaz, amit mondtak, hogy lesz egy erdőbejárat. Mit csinál, de néz. Ez vagyok a kurva. Alkalommal. Be kell kötni az infúziót. Megint szó is vagyok. Azt pontálni oda. Na. Kenéz. Hagyjad, hogy elmenjen melletted? Kenéz. Nem vagy te se a régi, teljesen új vagy. Na majd ide nézd, milyen szép erdei rész lesz itt. Csak vedd be a kanyart azért. Oda nézd. Látod? Ez a szögletű kerekerdő. Hát úgy siessél, hogy itt lesz majd egy kaptató. Gyűjtsed az őt. Oda nézd, ki a nyerekből pantálni. Ójjaj. Na, úgyhogy megindultak ezek is. Ja. Ezek a kocák. Vagyis ezek a többi cajgás, mondjuk így. Lendületet kapott mindenki. Újult erőt. Jók vagyunk? Mondja, baba. Mindjárt Velencei tó lesz, Kenéz. Egy kicsi emelkedő lesz csak, nem lesz nagy, de utána hosszú lejtő. Azt meg, mint hogy anyád azt mondta volna, szereted? A hosszú lejtőt. De azt még lehet, hogy én is szeretem, Kenéz. Majd arra figyeljél, hogy itt a végén, ahol azok kanyarodnak, ott nehogy tovább menjél be a fűbe, a mezőbe, mert akkor a gombás kosarat meg nem hoztál.
hanem ott majd jobbra, Nagy Ívben. Akkor már majdnem fog a vízön 90 fokban, tudod? Akkor kell ottan kanyarodni. És akkor itt alatta átmegyünk állítólag valami autóbán van itt. Valami autóbán, az alatt átmegyünk, nézd. Jobbra. Nem jön semmi, csak egy lovasszekér. Kamion húzza. Az úgy könnyű. Olcsó a benzin. Most kell motorozni, olcsó a benzin. Jó, de jó. Ez a hátszél, kenéz, nem érezzük, hogy fúj. De jó, nosztalgiázok egy kicsit. 2 éve voltam itt, kenéz. 2. Egyenesen? Igen. Szépen nyugodtan ne szaladj, ne siess. Mert innen már egy picit emelkedjünk. Igen. Nem lesz nagy. Kicsi dex csak, de erősen. Ha valaki valamit ott elhagyott, abban felszedik neki. Hú, de sokan vannak itt, a jó ég. Ha gyere most el, mert veszélyes itt a menet. Mi lehet ez? Arborétum. Hát akkor igazából nincs téma. Na, ott kell még egy kicsit felnyomni, de nem sok. De nem sok. És akkor utána már gurulunk. Na gyere, vágjunk neki. És itt lesz az arborétum, igaz? Aha. Meg majd itt jó lesz, mert itt lesz az arborétum bal oldalon, jobb oldalon. Menjél! Jobb oldalon lesz a tó. Csak a tavat nem sokáig, vagy itt az elején még nem lehet majd látni. Ha kimegyünk akkor oda a tónak az északnyugati csücskéhez, ahová 2 éve is kimentem. Megmutatom Kenéznek, hogy onnan milyen a Velencei tó. Na most ez a egység itt, ami itt van, ez a pálya, ehhez tartozik egy óriási kiszolgáló létesítmény ott a végén. Ez Kovács, vagy hogy hívják már, Kovács, Kőbárita, vagy Kovács, többszörös olimpiai bajnok kajakos hölgynek a projektje, és itt létrehozott egy ilyen evezős pályát. Kovács Kati. Katalin? Nem, Kovács Kati. Nem az énekesnő, hanem a kajakos. De menjünk itt Keréz végig. Hát, ha nem zavarnak ki a végén. Nem kell visszajönni.
Ezek a pókok olyan gyengékkel néz. Megint meg van ficel, tartja. Mennyi? Nem fog leesni. Nem valami jó hír, hogy ott van egy kapu a végén. Ez nem annyira jó hír, de hát előtte el lehet menni. Jaj. Aha, van itt egy út. Azért kell nézni, az odavágy. Van pénz benne, keményen. Napelem Park, tornatermek. Hú, szép. Na kerüljük meg akkor, jó Kenéz? Kovács Katalin, Nemzeti Kajak Kenu Akadémia, Kenéz. Kovács Kati, Nemzeti Kajak Kenu Akadémia. Nem semmi. Ezt nevezem. Ezt megnyerte Kati. Hú. Maminak meg ez a sátor kéne lovazni, gyógytesizni. Lehet elvinni? Nézd már milyen gyönyörű! Nincs nagyon kihasználva, szerintem. Rogáig, Gabita, ne gyere itt le. De gyönyörű, Kenéz! Lehet volna váltani egyet. Jó, még itt egy szobor, gyere csak nézzük meg. Kati, ez ki ez, Kolonics? Ismeretlen. Kelige 13. Biztos Kolonics. Állj már meg ott, Kenéz! Légy szíves! Úgy. Mindjárt beérünk Velencébe. Itt van a diátadó, a masszőr, a pedikőr, a manikúr,
biciklis rész. Ott ki tudunk menni, Kenéz? Megnéztük Katinak a akadémiáját, illetve a miénket. Mert a Kati nevét viseli, de azért az a miénk, gondolom. Gondolom az én adópénzemből is került ide, nem tudom melyik kockába, vagy melyik tégla az enyém. Hát azt a téglát azt meg akarom simogatni majd egyszer, ha legközelebb még erre járok. Szóval a múltkor még ezt építették, de sikerült befejezni, és jól néz ki. Az akadémia. Gyere, Kenéz, megyünk tovább. Tovább, tovább, tovább. És már jön Velence. Hát itt gyerekek. Itt valahol megebédelünk. Ha a kutya kutyát eszik, akkor is. Nem azt fogunk, de is valahol meg kell ebédelni. És majd utána jön a kastély. Mert még az előttünk van. Lenéztük őket volna. Keresünk egy éttermet, Kenéz. Már ilyes vagy? Hát, miért te nem vagy még? Mondjuk annyira nem. Akkor meg mehetünk tovább. Akkor meg lesz az a cukrászda. És akkor először lehet, hogy azt teszünk. Mennyit voltunk itt? Várjál, most hova is kell? Most rossz felé megyünk, ez a baj. Gyere itt le. Hát mert már nekünk nem arra kell akkor menni, hanem majd arra. Jó. Most szerintem megy Pakpauhu. Mert nekünk is kellett volna hozni ide egy hangfalat, azt akkor menne a Pakpauhu. Az lehet, hogy jobban mennünk kell. Mondjuk ettől, hogy mennénk jobban? Hát már úgy megyünk, mint a távirat. Kell beszélned a szőlőről. Szőlő finom bogyós növény, ebből készül a bor. Ebből is készíthető bor, de szőlő. Bor. Ez is borvidék. Már napad előtt és majdnem azt mondtam, hogy Ártánd, de Pázmánd az, Ártánd is van, csak az nem itt. És most ezt hirtelen nem tudom, hogy itt annó megálltam a videót csinálni, vagy drón felvételt, szerintem nem.
Ez már az Egri borvidékén volt. És jó megfigyelhető az a termesztési mód, amit Egerben is csinálnak, hogy így lehajtják a vesszőt, ugye Kenéz? Ja. Egerben kicsit máshogy is csinálják. 2 vesszőt hagynak meg, és így ilyen boltívbe lekerekítik lefelé. Ezek a kordonosok, ezek már eleve vízszintesek, és akkor ott 2-3 rügyet meghagynak, visszacsapnak, visszavágnak. Ezek még itt nincsenek megmetve. Kemény. Az a baj, itt fel le lesz. Nem baj, szép helyen jársz. Becsüld meg, mert szép helyen vagy. Jaj, és itt melyik az igaz? Csak ez. Megálltam. Vaj, mókus kerék, még Kenéz? Mindjárt ott vagyunk már. Nem emlékszem, hogy milyen nagy emelkedőkre, úgyhogy ezután már nem kell, hogy legyen. Hogy hátszél is van egy kicsike. Visszanézve a Velencei tó irányába még látni lehet a tavat. Meg a Velencei kilátók. Hú. Kicsit megállunk Kenéz, jó? 500 méter után fordulj jobbra. Hello. Pázmándon ez a üres megálló, ahol annak idején is megálltam, meg itt általában sokan, vagy mindenki megáll. Ki vannak itten faragva ezek a török bácsik. Ezek a magyar nénik, meg ottan Kenéz is ki van faragva. Most a picit nagy erdője. Ott meg Toldi. Hé, paraszt! Melyik út viszel itten Budának? Hát az a bal szemeddel a bal táblát olvasod, jobb szemeddel a jobb táblát. Hát erre tudok gondolni, még kellett itt 2 táblát kitenni, de valaki már a Facebook fiókomra küldje már meg, vagy kérdezzük már még Ahmedet, hogy miért van itt 2 tábla, Ahmed? Mik vannak itt gyerekek? Azt mondja, Pázmándon. Pázmándon van egy kilátás a Zsidóhegyről.
Ó, Kenéz, rájöttél. Azt a búbánatoseget. Azt néztük éppen mindig. Jaj, egyszer meg lehülyeztem őket. Akkor én kérek elnézést. 3 pázmándi tájház is van. Szőlőtőkék. És a szintezési ősjegy. Hú, gyerekek, hogy az most mit jelent hirtelen? Én értem. Én értjük. Hullára. Igen. De most egy kicsit... Csitünk fázsban. Az olyan, mint hogyha lefelé jöttünk volna, de úgy érezted, Kenéz? Itt-ott még. Úgy érezted, Kenéz, hogy lefelé jöttünk? Szűkösen. Na még várjál, még told itt. Hát azért mondtam neked, hogy hé paraszt. Itt van Toldi. Arra van Buda? Kenéz, jó felé megyünk. Arra van Buda. Itt kapos volt már nadrágen, és csak. Mezétláb van, mezétláb. Toldi. Na jó van, gyerünk. Már kezdek megint fáradni. Nincsen különösebb mondani való, csak azt a nagy hegyet, buklit átjöttük, értünk át a hegyeken, megkerültük ezt a szarvasmarha telepet, ezen a marha egyenes emelkedős része, jövünk itt Kajászó felé, 15-14 km Martonvásárig. Nem is fújna a szél. Hát csak annyi, hogy hátulról fúj. És kell hajtani. Hát azért lassan elmentek ezek a felhők nyarazgatni. Jó idő van, 16-17 fok. Nincs kánikula egyáltalán. Jó is a szél. De azért már lehet biciklizni, sokan is vannak egyébként a Bubán. Itt meg nem is kell hajtani, lejtünk is egy kicsit, meg nyom a szél hátulról. Úgyhogy lehet haladni. Itt meg megint oldalszelünk lesz, csak úgy látszik, hogy ez a, remélhetőleg ez a fasor fog segíteni. Mindjárt kiderül. Aha, megjött. Nem vészes. És akkor elköszöntünk a Bubától. Én még oda kigurulok. Mi van, Kenéz? Kicsit fúj a szél. Nem gyengén. Oda kigurulok, aha. Még elköszönök a Bubától, és akkor mehetünk tovább. Pázmánt 7, tehát Velencéről jöttünk ma 15 kilométert, meg Székesfehérvár és Velence között még nem tudom mennyit. Nem haladunk azért annyira jól, ez nem egy nagy távolságok, és már elment a fél nap. Igaz, későn is indultunk, meg még korán is van, úgyhogy ez van. Meg most már hátszél van, úgyhogy most majd itten haladunk, mint a megháborodás. Akarsz biciklit cserélni kell? Akkor a helyzet az, hogy mindjárt megérkezünk Martonvásárba. Várjál, gyerek, várjál, lehet menni.
falu van. Ez a Martonvásár. Csak itt főút van. Hát lehet, hogy nincs más út. Ki van tétve a bicikli? Ki van tétve a bicikli? Ez a régi 7-es út, Kerény. Hatos? Csányos ez. Nem tudunk máshogy oda menni, Kerény. Hát majd mész elölé, meg megyek mögötte. Aha. Igen. Nincs kitétve a kerékpár. Szépen nyugodtan. Majd itt megnézzük, ez az út hova megy, mert ezen az autóúton itt tovább menni, kész életveszély. Akkor inkább kerülünk egy kicsit. Aha, jó lesz. Fogunk menni a másik oldalon. Átmegyünk oda a földútra, mert én itt nem akarok egy sávon. Ugye ez a kettő elmegy. Hajrá, Kenész! Hopp, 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 hopp! Még 7 perc és ott vagyunk. Szóval elindultunk ott az elágazásnál a 7-esen, körforgónál kapaszkodó sáv volt, 2 autó tudott mellettünk elmenni, még jó is volt, csak amikor visszatereltek ott egy sávra, én ott megmondom őszintén, ott azt mondtam Kenéznek, hogy ez felejtős, azért jobb a békesség, és akkor itt még van 6 percünk, és akkor a kastélyhoz érünk, és befejeződik a mostani kis túránk. Az meg ott van nálunk, Borsodban. Ott meg pálya nincs. Ez a különbség. Kenész! Te
legjobb túra rész az a legutolsó szakasz. Az a rész. Ilyen volt a legényes. Akkor gyalogosan megyünk körbe. Üdvözöljük a Brunswick kertben. Kenéz, Brunswick kertben vagy. Ott meg Hotel Ludwig. Meg a 3 Grácia ott ül. Vadon. Jó, de gyönyörű ez, Kenéz, nézd már! A Brunswick Park. 100 méter után Még azt nem mondta, hogy itt nem volt jó ez az utolsó rész. Ez kényelmes volt. Olyan jó volt. Szép. Itt van lógé. Hát az biztos, azt nem tudom, hogy miénk nem, az 100%. Na így elolvassuk, Kenéz. Mattyányi vagy Zrínyi vagy... Ó neki. Nézd meg, milyen kúria van itt. Szép. Ugye utána nézek. Ott a fő, ezért megnézzük. Oda nézz. Brunswick kastély. található. Még Beethoven is volt itt. Itt játszott el a 3. zongora versenyét. Arról szerződöm zseni, vagy érted? Érted, a Marti is. Na várják, Kenéz, itt ennek utána kell, ott van, nézd csak, műemlék, oda nézz. Ott mindent felolvasok neked, Kenéz, nehogy úgy menjél már haza, hogy itten hiányérzeted van. Na figyelj! Az épületet ifjabb Brunswick Antal építette 1783 és 85 között, 2 év alatt felépítették. Barokk stílusban, Thalher József tervei szerint. Thalher József az egy jó építész volt. Építészmérnök volt. Emeletet épített rá, és bővítette Brunswick Ferenc 1822 és 34 között. Itt már romlott a minőség, mert itt már sokáig tartott. Klasszicista stílusban Brunswick Géza építette 1870 körül, és stílusát neogótra változtatta. Renoválást és átalakítást végeztetett rajta Habsburg József 1896-ban, majd helyreállítást és bővítést Reál Jenő 1927-ig. A második világháború súlyosan megrongálódott épület. 49-50-ben Földművelésügyi Minisztérium, Magyar Tudományos Akadémia kezelésébe került 53-ban, újabb renoválás, kastély belső átalakítása 71-73-ban, teljes körű átalakítás, kutatóintézet. A kastélyban járt többek között Ludwig van Beethoven, Kenéz. Mondom én, hogy itt játszott a zongora versenyét. Liszt Ferenc, Teleki Blanka, Batthyány Lajos, Augusto de Gerando, Kis Kenéz. Hát itt azért mondom. Igen. Meg még mi is itt voltunk, Kenéz. Igaz, hogy mi nem a kastélyban jártunk, hanem a kastély előtt jártunk, de ez megy. Bemehetnénk, csak nincs annyi idő már. Mindig hagyni kell legközelebbre is valamit. Na, Kenéz, én azt mondom, hogy zárjuk le a túrát, Kenéz.
Jó? És akkor menjünk ki az állomásra. Jó. Mit szólsz? Úgyhogy nagyon szép itt ez a Martonvásár. Kastélykert is. Legközelebb bemegyünk oda is, Kenész. Nem tudjuk a cuccot hogy letenni. Szóval ott van Beethoven. Van egy Beethoven múzeum is bent. Majd a gyerekkel eljövök ide. Legalább most már tudom, hogy milyen szép. Aha. Oda néz, Beethoven múzeum. A gyerek szereti a zenét. A dobos. Szép. Kifejezetten tetszik. Itt vannak a programok, Kenész. Mese juniális. Na, ezt veszi a kamera? Az a lényeg, hogy innen akkor lehet lesni a dolgokat. De menjünk az állomásra. Gyerekek, gyorsan meg kell nézni, mi a helyzet. Már lehet, hogy szaladni is kell majd. Még azért nem bicikliztünk még ma eleget. Úgyhogy még elővettük, illetve nem tettük le, és akkor nem megyünk még haza, hanem foglaltunk egy szállást, és akkor még odáig elrobogunk. Az Ötelénél még megettünk egy Burger King-es menüt. Jó, tele van a has. Mi az? Nem tudom. Ezt akartuk itten bekapcsolni, gyerekek. Nem megy. Ha? Kenész? Öcsé, melyik az? Én voltam? Te, kapcsolj csak. A propeller. Oké. Az a lényeg, hogy húsvét vasárnap van. A készenléti rendőrséggel szemben volt a szállásunk, a Green Hotel. 11 óra van. Kenéz megette este itt a Forte pizzáját, én meg megettem a bolónyaimat. És elköszönünk, és király az állomás. Ennyi volt? A kis túránk. De jó helyen jártál, Kenéz. Szép volt? Szép volt.